Így? Hogy lehet? Lehet így is, vagy a kávézóba, ha neked Így ez jobb. tetszik, csak Kávézóba menjünk vissza? nekem mindegy, így is jó. Hát legyen most más. Majd ezeket a háttereket megpróbálom kivel. Vagy az a baj, nincsen túl sok, de nekem ez iszonyúan tetszik. Ad egy teljesen más hangulatot az egésznek. Látom, az inner childod, az teljesen tapsikol. Nekem nagyon bejön. Hát na. Van. Irigyellek érte. De egyébként én ezt bírom, vagy hát nem bírom, csak ez olyan érdekes, hogy tényleg ilyen kis hülyeségekkel én ezzel el tudok. Engem ez Én is olyan, tudok, olyan én is boldoggá tudok, tudnak abszolút. tenni. Nem, én is tudok, csak éppen ez a kávézó az nem volt elég izgalmas nekem, de ez a mozi, ez már jobb volt. Csak az a baj, moziban nagyon alul voltunk. Ja, tudom, de Aha. én ott láttam abba a viccet, ahogy ö, mozgattam magunkat ki az ülésből, na mindegy, Aha. szóval teljesen idióta leszek. És milyenek voltak ezek az De utolsó. az a legviccesebb, hogy ilyen hülyeségeket csinálunk, és közben meg a legmélyebb témákról beszélünk. Hát Mint hogyha kellene a balance. aha, ja, aha. Igen, mert egyébként meg, hogyha most például itt vagyunk ezen a képernyőn, én hajlamos vagyok arra, hogy ilyen nagyon komolyan veszem magam, közben meg, és akkor ezek meg itt segítenek egy kicsit ebből Aha, kijönni, mert közben meg, amikor nagyon komolyan veszük magunkat, akkor meg csak az egész ilyen itt bemerevedik, és ilyen, jó vagyok, tudod, ilyen, én nem vagyok olyan. Te se nem, vagy olyan. Te se leszel olyan, ha velem vagy. ígéred? Jó, akkor beszélgessünk Igen. a halálról. Na, Mert mondtad, hogy ez egy olyan téma, ami már be vagyunk kapcsolva? már be. Aha. Ja. Úgyhogy belemehetünk egy kicsit mélyebben, mert kíváncsi vagyok, hogy mi az az aspektusa, amit fel akartál hozni. Nekem is van hozzá egy-két gondolatom, ami nem tudom, hozzá tud-e majd becsatlakozni, de mi meglátjuk. Kíváncsi vagyok nagyon, hogy mi az, amire azt mondod, hogy szerinted erről érdemes lenne beszélni a halál kapcsán. De nem az a téma, Az, amiről szeretnek az emberek beszélni. az az aspektus, arról szerettem volna beszélni, mert kíváncsi vagyok, hogy mit szólsz hozzá te is, meg mások. Ezt hallottam valahol, és tetszett nagyon, rezonált velem nagyon, és ez egy eléggé új megközelítése a dolognak, de viszont mivel te is egy olyan kultúrába érsz, amit nem ismerünk, magyarok, Uh-huh. ezért lett, hogy még te hallottál is valamilyen hasonlóról. De én egy olyanról hallottam, hogy régen, vagy hát Isten igazából régen vagy nem régen, Atlantis vagy nem Atlantis, a lényeg az, hogy amikor az emberek Isten igazából emlékszenek igaziból arra, hogy honnan jönnek, vagy hogy miért fontos nem félni a haláltól, és élet része, és azt is fontosnak venni, és nem úgy gondolni rá, hogy majd az a dolog, amire nem akarunk gondolni, de majd egyszer ott lesz, hanem teljesen másképp is tudatosan megélni, hogy voltak olyan civilizációk, illetve vannak, ahol ezt annyira komolyan veszik, hogy konkrétan, tehát ők azt mondják, hogy ahogy meghalsz, és amik az utolsó óráid és perceid, az borzasztóan fontos ahhoz, hogy mész el. És ugyanolyan komolyan veszik a halált, mint a születést, illetve ez inkább ahhoz hasonlít, mert a kórházi szülés az nem az, hogy most tudatosan komolyan vesszük, hanem meg kell születni a gyereknek, medikálisan higiéniában legyen, meg biztonságban, meg orvosok, meg minden. De a tudatos szülés az olyan, amikor belegondol az ember abba, hogy a kisbaba, amikor kijön, akkor esetleg csönd legyen, vagy szép zene szóljon, esetleg gyertyafény legyen, és nem a nagy reflektorfény a szemébe hirtelen. Meg az ilyen dolgok, tehát ez a tudatos szülés, és ezt már csinálják a nők, és hogy régen a halál is ugyanilyen volt, ugyanúgy be voltak, tehát ugyanúgy ez a szoba, az föl volt készítve, nagyon fontos volt a zene,
az illatok, amikről beszélgettek, és hogy borzasztó. Azt mondják, hogy nagyon-nagyon sokat számított az, hogy hogy haltál meg, milyen gondolatokkal, milyen illatokkal, milyen szavakkal, milyen vizuális látványokkal, és amikor ezt hallottam, akkor azt mondtam, hogy fú, ez tök érdekes, ez tökre tetszik nekem, hogy milyen jó lenne. Ugyanúgy, ahogy nagyon tetszik nekem a tudatos szülés is, ez is nagyon megtetszett, és eddig még nem meséltem azóta senkinek el, mióta hallottam, úgyhogy ezt akartam elmesélni. Ami azt jelenti, hogy most mindjárt kérdezem, csak előtte, hogy befűzök valamit. Van az Instagramon követek egy idősebb hölgyet, akinek nincs melle, levágták a mellét, tehát valószínű cancer lehetett, egy rákos lehetett. És folyamatosan füvet szív, marihuánát szív. És a múltkor, az utolsó videó, amit láttam, az egy kicsit így, és akkor mondta, hogy gyertek csak, és akkor hívta magával a kamerát, és mutatta, hogy és amikor majd meghalok, itt fognak bulizni az emberek, és akkor bemutatta, hol lesz a DJ pult, meg hol lesz a nem tudom micsoda, és mondom, egy picit azért úgy melbevágott, mert nyilván azért követem, mert kedves, aranyos, inspiráló, stb. És akkor belegondoltam, hogy hát az azért nem semmi, hogy egy ember ilyen tudatosan készül, hogy akkor itt fognak bulizni, és akkor ennél van egy lépéssel tovább, egy idős ember, egy férfi ember, nem, az, hogy nem is fontos, hogy hány éves, ő pedig tudta, hogy pár napja van már csak hátra, úgyhogy csinált egy hatalmas bulit, mert azt mondta, hogy nehogy már nélkülem bulizzanak az emberek a temetés után, hanem én egy utolsót akarok mindenkivel bulizni, és akkor utána ment meghalni. Tehát, hogy ez a fajta tudat, és akkor most erre akartam visszakérdezni, hogy akkor már tudod, hogy hol lesz a parti? Tehát, hogy akkor ezek szerint ez így elgondolkodtatott, és így most így tudatosan, nem azt mondom, hogy most pillanatról pillanatra megtervezted a halálod, de hogy akkor így máshogy kezdesz el készülni rá, vagy készülni rá, ha ez jó? Nem, egyébként Isten igazából ez csak mint koncepció tetszik nekem nagyon, Uh-huh. és el tudtam képzelni. Egyértelmű, teljesen egyébként belegondoltam, hogy ez most tényleg ennyire fontos, és akkor az a sok ember rosszul csinálta, meg akkor Uh-huh. most eddig mindenki rosszul halt meg, vagy valami. Uh-huh. És rájöttem, hogy ez nem így van, mert rengeteg halálközeli élményt hallgatok, és a legborzasztóbb kínok, vagy abuzációk, vagy csak nagy fájdalmak, vagy szomorúságok, öngyilkosságok után is rögtön ott van az ember a legjobba. Úgyhogy ez úgy, Isten igazából szerintem nem is igaz, hogy ezek kellenek, hogy jó helyre kerüljünk. Szerintem Isten igazából ez csak tényleg abba segít, hogy még a fizikai testedbe és az emberi tudatosságodba, még hogy éled meg azt az utolsó perceket. Mert ami utána van, azt nem mi kontrolláljuk, és ez általában mindig kegyelmes, és gyönyörű, és szeretettel teljes. Úgyhogy én nem aggódok emiatt, az biztos, ha már úgy vesszük. Ö, és nem, így konkrétan most még nem tervezem a halálom, de el tudnám képzelni esetleg, csak tudom, hogy én még itt leszek jó ideig. De viszont mióta hallgatom ezeket a near-death experience-eket, konkrétan meg tudtam már élni azt, hogy érzem magam, mikor meghalnék, és nagyon izgalmas Ezt hogy volt. érted? Ezt úgy értem, hogy például repülőn ülök, és valami van, vagy csak jön egy gondolat, mert az ember ilyet tud simán, vagy esetleg van egy turbulencia, és akkor az elméd, azt tudod, el tud téged bárhova vinni. És akkor elindul az elmém, hogy mi lenne, ha most lezuhannánk, és akkor már az elme már képzeli el azt, hogy még tűz lesz, vagy nem lesz tűz, vagy csak zuhanunk, vagy bármi. És akkor hagyom, hogy benne legyek ebbe a tapasztalásba, úgymond, és letesztelem magam, hogy úgy Isten igazából akkor én most tényleg akkor most meghalunk, és akkor én most mit érzek. És nem félek. És ez egy nagyon nagy, érdekes, és fantasztikus, és meglepő,
érzés, autóba is sokszor érzem azt, hogy megyünk, és akkor van hirtelen egy ilyen pánikérzet, mert mit tudom én, egy előzés, vagy egy fék, vagy valami, vagy egy begyorsulás, és akkor beindul az a félelem érzet, és akkor közben meg tudom azt, hogy ha most meghalnék, akkor én készen vagyok. És ez egy hihetetlen szabad érzés, hogy konkrétan benne vagyok a szívem már dobog a félelemtől, de közben a lélek jelenlettem ott van, hogy menjünk. Mm. Igen, ez érdekes. Amikor az autót említetted, mikor itt, hol kezdjem? hogy én itt Mexikóba becsatlakoztam emberekhez, akik az azték táncot, a danza mexicát táncolják. És egy nagyon sok ünnepség van szerte Mexikóban, és van, amikor távolabbra kell utazni. És volt egy ilyen, hát egy ilyen éves periódus, amikor, mit tudom én, négyen, öten együtt utaztunk, mert az egyik lánynak volt egy autója, és akkor a párja vezetett. És ez a párja, ő vezetés közben simán marihuánás cigarettát szívott, simán adogatták körbe a sört. Én meg tudod, ott ültem, Jó. hogy és éjszaka, meg ilyen 10 órás utak, tehát ő 10 órát levezetett. Nincs az, hogy akkor most pisi szünet, meg evés szünet, meg izé. Aha. És bevallom őszintén, nekem nagyon sokszor volt halálfélelmem. És akkor azon gondolkodtam egy idő után, hogy miért csinálom én ezt magammal, hogy miért teszem ennek ki magam, és mikor az autóba ültem, akkor viszont hasonlóan tudtam gondolkodni róla, mint te, hogy figyelj, én el akarok A-ból jutni Z-be, én szeretnék ezen a rendezvényen részt venni, ha most itt lesz a vége, akkor itt lesz a vége, de valahogy egy kicsit olyan, mint hogyha azzal a pillanattal, hogy beültem az autóba, mintha így átadtam volna magam annak, aminek lennie kell. És onnantól kezdve már fölösleges volt azon, hogy úristen, csak nehogy elszívjon egy marihuánás cigarettát, mert úgyis el fogja szívni, vagy nehogy megígya a sört, mert úgyis meg fog. Tudom azt, hogy mire lehet számítani, és hogy tehát egyszerűen úgy az irányítást így átadtam annak, akinek ez való, és én azt mondtam, hogy jó, hát akkor én most szeretném csinálni. Van egy célom, és ha ez azzal jár, hogy meghalok esetleg közben, akkor így jártam. De valahogy egyszerűen nem, az volt, tehát nem aggódhatok végig 10 óra hosszát. Mert eleinte ezt csináltam, hogy ültem az autóba, és hogy úristen, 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 és így, hát most dönthetek úgy, hogy nem ülök be az autóba, vagy dönthetek úgy, hogy beülök az autóba. És ha beülök az autóba, akkor onnantól kezdve már fölösleges ettől félnem, hogy mi fog történni, és akkor így egy ilyen elfogadással tudtam, hogy jó, hát lehet, hogy ez a vége. Ez Uh-huh, ilyen uh-huh. hülyén hangzik, de nem tudom, hogy ez így Nem, érthető. nekem nem hangzik hülye. Na, Nem. lehet, hogy valaki azt mondja, hogy jaj, milyen beteg ez a gondolat. De tulajdonképpen, és akkor mondják azt, hogy mert nem akarok fölülni a lepőről, mert lezuhanok, nem akarok ezt csinálni. Tudod, mi történt? Sétálok az utcán, és egyszer csak leesik elém egy cserép. Mint a filmekben, mint a rajzfilmekben. Tudod, mikor megy a kacsa, és Aha. akkor leesik valami. És leesett úgy, de éppen csak horzsolta az éppen elől levő lábamat, ami azt jelenti, hogy csak egy negyed másodperccel vagyok előrébb, akkor az a fejemre esik. És megnéztem, hogy Uh-huh. honnan esik. Nem egy ilyen háztetőről, egy ilyen lapos, sima háztetőről. Tehát én nem is értem, hogy ez hogy tudott megtörténni fizikálisan. Tehát te amikor arról beszélünk, hogy meghalunk, meg repülő, meg izé, hát basszus. Jó, lehet, hogy nem halok meg attól a cseréptől, de éppen esetett úgy, hogy meghalok. Tehát igazából onnantól kezdve, hogy én élek, nyilván, nyilván nem, hogy mondjam, tehát nyilván, hát ez is hülyeség, most azt akartam mondani, nyilván nem hozok olyan döntéseket, meg nem hozom magam olyan helyzetbe, közben meg éppen most meséltem, hogy hoztam magam olyan helyzetbe, hogy éppen meg is alhatnék, de alapvetően ez most egy ilyen, Olyan helyzetben nem hozod magad, ahol konkrétan 100%-osan meg ahol fogsz halni. 100% sokat tudom, Ahol hogy csak nem. rizikó, az Igen. mindenki csinálja. Igen, de alapvetően az, hogy élünk, ez tényleg bármikor, mert most ülhetek benne a szobába, de az se egy garancia, mert
jön egy földrengés, és rá. Tehát nincsen garancia, nincsen olyan, hogy biztonság, holott azt gondolom, hogy nagyon sokan az emberek, és én is közéjük tartoztam nagyon sokáig, és tulajdonképpen azt hiszem, még most is mondhatom, a biztonságot keresem, hogy minden jó legyen, minden biztos legyen, de közben meg nincs garancia, nincs biztonság alapvetően. Tehát az, hogy, és most, hogyha halálra visszamegyünk, senki nem fogja tudni neked megmondani, hogy te mikor mész el. Mármint most magamról beszélek, vagy hogy ki mikor megy el. Uh-huh. Senki nem éli túl. Hát, valószínű, nem tudom. Úgyhogy, Jaj. de az érdekes, mert a szomszédnénim nekem tavaly júniusban meghalt, és szerintem én voltam az egyetlen egy ember, én nem is vagyok családtag. Csak hát itt él a család, tehát ahol én lakom, ez itt egy családnak a helye, és akkor én itt bérlek egy szobát. És nagyon jó viszonyban lettünk ezzel a nénivel. Én nagyon hálás voltam neki, mert én nem beszélek spanyolul, és ő egyszerűen ezt nem vette tudomásul, egyfolytában beszélgetett velem. Tehát nekem egy ilyen Mhm. jó gyakorlás volt. És akkor meghalt, szerintem én voltam itt a családban az egyetlen, aki így szénés írtam. Úgy néztem, mint akit szétve az arcom, úgy nézett ki, mint akit agyonvertek, mert ilyen nem lett a közemben, annyira sírtam, hogy Na, nézzek. igen. Akkor ez egy érdekes teszt volt arra, hogy ki hogy nézi a halált. Igen, és akkor mondta, pont pár nappal ezelőtt beszélgettem az egyik fiával, és akkor mondta, hogy szokták tőle kérdezni, hogy hát szomorú vagy, hogy meghalt-e az anyukád, és akkor mondta, hogy nem, mert amíg élt, addig mi egy annyira teljes életet éltünk, annyira megvolt a kapcsolódás, nem maradt ki semmi. Kimaxolták az életet. És innentől kezdve neki, ő boldog az, hogy ilyen életet tudott élni az anyukája, meg hogy ilyen volt a kapcsolatuk, és nincs mind sírni, mert minden jó volt. És én persze sírok, mert nekem volt belőle 2 év, 3 évem, tehát nekem ez nem elég, nekem még kell több. Úgyhogy igen, itt azért meg azzal is nyilván az, hogy itt teljesen máshogy ünneplik a halált. Tehát például meghal valaki, akkor föl van rabatolozva a házban. Ott van a konyhában, vagy nem tudom hol a koporsó. Jönnek az emberek, és a koporsónak a tetején egy üveglap van, ahol te simán be, mint egy kis ablak lenne, és akkor be lehet nézni a halottra. Aha, ja, ja, ja. És akkor egy napig van a házban, utána elviszik a temetőbe, kiviszik, eltemetik, viszont utána 9 napon keresztül minden egyes este rózsafüzérre összegyűlnek az emberek, ami azt jelenti, hogy 9 napon keresztül itt még emlékeznek, meg támogatják a családot, és akkor ilyenkor, mikor vége van a rózsafüzérnek, akkor utána van kis tea, meg kis kenyérke, vagy nem tudom micsoda, valami, vagy amit éppen a család. Viszont az nem az van, hogy akkor a család fizet mindent, hanem én hozok 1 kiló cukrot, én hozok 1 kiló kávét, tehát támogatják egymást az emberek. Úgyhogy egy teljesen másfajta kultúrája van. Én bevallom őszintén, Szerintem ez egy kicsit azért megy Magyarországon is, én hallottam igen? már arról. Az elejére főleg, hogy a halott ott van, meg lehet nézni. Ez Uh-huh, az otthon is megy. uh-huh. Ezt nem tudtam. És Tehát hogy ami nekem, ünnepelnek, ahelyett, hogy jó, hát sírnak is meg minden, de közben mindenképpen összejönnek és együtt esznek. uh-huh, Ezt nem minden magyar csinálja, de vannak, uh-huh, vannak ilyenek uh-huh. vidéken. Nem tudom. Igen, mondjuk szerintem vidéken még ott el tudom képzelni. Vagy emlékszem, amikor láttam régen, te láttad a Szimbad című filmet, Latinovics Zoltánnal? Huszárik Zoltán? Nem tudom. Nem tudom, de ahol ott látom. is jönnek ugye a síratóasszonyok, és ott is így több napon keresztül. Tehát igen, tehát amit itt látok például itt még, mint tradíció, mert én egy kis faluban élek, az Magyarországon vidéken, mit tudom én, 20-30-40 évvel ezelőtt megvolt. Azt mondjuk nem tudom, hogy volt-e ilyen rózsafüzér, meg stb., de szerintem azért érzem magam ilyen kényelmesen itt, mert hogy nagyon sokban a régi Magyarországra hasonlít, ami itt tapasztalható. Mhm. De és a múltkor meg láttam, képzeld, amikor kiviszik a halottat a temetőbe, akkor nem autóval viszik ki, hanem férfiak viszik a vállukon a koporsót, Aha. és a múltkor szerintem egy zenész hallhatott meg, mert van, amikor egy nagy, tényleg olyan, mint otthon, mint hogyha lakodalom van, hogy viszik ki a halottat a temetőbe, és megy a nagy zene, ilyen trombiták, vagy mit tudom én, és akkor kinéztem az utcára, hogy most éppen mi történik, és táncoltak a koporsóval, így tehát körbeforgatták. És van annyira más, annyira
nem azt, majdnem azt mondtam, hogy szinte kedvem lett meghalni. Nem, persze nem, de hogy igen, én nem tűnik annyira félelmetesnek. Persze szomorú, mert nyilván itt is szomorúk az emberek, de Meg megint ott van a kérdés az, hogy tehát én ezt kimerem mondani, hogy aki elmegy, annak mindenképpen jobb. uh-huh, Úgyhogy a sírás az tulajdonképpen saját magad miatt persze, sírsz, nem miatta. persze. Uh-huh, igen, nyilván. Igen, ez most egy nagyon olyan gondolat lesz, amit nem tudom, hogy merjek egyáltalán mondani. Mikor valaki mondják, hogy megszületett egy baba, akkor mindig az jut eszembe, hogy ó, szegény. De valaki meghal, akkor meg jaj, de jó neki. Nem, mint meg akarnék halni, meg ilyesmi, csak hogy így, hogy meg nem azt mondom, hogy én nem félek a haláltól, meg nem tudom, azt sem tudom, mitől félek. De De hogy abszolút megértem, azért mondod valószínűleg, mert hogy milyen nehéz ez az élet, de ha az ember már saját életét megoldotta, úgymond, már békében van ezzel az egész létezéssel, és nem érzi úgy, hogy egy vakegér, uh-huh, aki rohangál, akkor tulajdonképpen már soha nem fogja ezt gondolni. uh-huh. Lehet. Hanem azt fogja gondolni, hogy de jó neki, frissen kezdi. Welcome. És, és ugyanúgy de jó neki, megy vissza haza pihenni, úgyhogy Aha, ja. Igen, igen, ezt azért nem szoktam egy nagy nyilvánosan bevallani, hogy ilyeneket gondolom. De hát ez van. Na mindegy. Te nagyon sötétet kezdesz lenni, sötétedik benne. igen, Aha, sötétedik, igen. szépen lassan Nem így csodálkozz. beleolvad 7 óra, szürke háttér. 7 óra különbség. Úgyhogy felőle mehet az egész a halálról, nekem jó. Ha van olyan aspektus, ami szerinted még így vagy amit felhozna. Igen, ez az aspektus, ez mindenképpen megint csak nem populáris, hogy szinte ünnepelni, ha valaki elmegy. Uh-huh, Persze ez is lehet nehéz sztori, hogy ki, hogy, meg mikor ment el, uh-huh, de, de nem tudom, hogy mikor fogunk oda eljutni, hogyha tényleg konkrétan nem fogjuk magunkat szégyelni, hogy esetleg nem sírunk, és nem vagyunk teljesen kiborulva valakinek a temetésén, mert egyszerűen tudjuk, hogy nincs miért. Az nem jelenti azt, hogy nem fakadsz sírva, meg minden, de az a fajta teljesen kiborulás, és az gondolás, hogy ó, világ vége van, ő már elment, soha többé nem létezik, porrá hamvad, meg minden. Ez a tragédia, szerintem ez már lejárt lemez, és ugyanúgy, ahogy megtiszteljük a halál menetét, már ezt is el kellene kezdeni gyakorolni, hogy úgy beszélgessünk, és úgy éljük meg a családokba. Tehát egymás előtt ne szégyeljük a családba, hogy a másik nem úgy éli meg, mint a világ vége. De sokan szerintem azért nem merik csak, mert hogy néz ki, hogy te nem úgy fogod föl, de jó, ez is egy olyan téma, ami nehéz téma, de nem tudom, te mit gondolsz. Hát az, hogy nehéz téma, abban egyetértek, mert ez egyik tabunak számít. Sok tabu közül ez az egyik tabu. Én nem tudom, te hány halott embert láttál életedben? Hát egyet se láttam igaziból, de nekem az apum elment, és én például színes pulóverbe mentem a temetésre. Mhm. A testvéreim meg feketében, meg a fehér zsebkendő, meg minden Mhm. szerepet fölvettek. Nekik ez volt autentikus, nekem nem, és nem tudom hogy, de én mertem kiállni amellett, amit akkor én ott gondoltam. Mhm. És látod, ez tök furcsa, mert itt például a temetésen van, aki éppen verte a vakkolatot, és akkor becsatlakozott a menetbe, és jött ki a temetésre. De itt nincs az, hogy fekete, meg mit tudom én, hanem élik az emberek az életüket, és ja, akkor most valakit közben eltemetünk, és aztán megyünk vissza, és éljük tovább az életünket. Tehát igazából
ez nem. Tehát engem nyilván nem hoz ki a sodromból, hogy nem hoznak ki a sodromból eljönni a temetésemre piros vagy ilyen színes pulcsiban, de azt gondolom, hogy azért még Magyarországon így, vagy hát nem tudom, de most ez is Magyarországon, nem élek ott 20 éve, de amikor még ott éltem, akkor igen, fekete, és kész. Sőt, akinek meghalt a férje felesége, akkor ő még, főleg a nénik, ők azért még így maradtak feketébe heteken, hónapokon keresztül. És ezzel nincs is gond egyébként, tehát én nem akarok Ha azt senkit érzi mindenki, ez. megváltoztatni, meg nem mondom azt, hogy nem helyes, csak az, hogy én éreztem magam persze egy kicsit hülyén, hogy én meg így élem meg, de egyszerűen nekem ez annyira fontos volt, senkim nem halt még meg, Aha. és én apuval teljesen le tudtam zárni, én beszéltem vele előtte, és egyszerűen azt mondtam magamnak, hogy nekem ez egyszer van, és én nem úgy akarom megélni, ahogy én belül érzem. Mhm. Ő már elment, ő jó helyen van, én nekem meg nem autentikus, hogy most itt nekem ez olyan lenne, mint valami színházi szerep. Én örülök neki, hogy neki már nem fáj semmi, minden jó, és én csak felveszek egy normális ruhát, nem azért vettem föl direkt rainbow pulóvert, de pont olyan volt. És, és nekem az volt, de attól, hogy a tesói nem így gondolták, nem cikiztem őket ki. És ők cikiztek téged, vagy ők tudtak Nem, ezzel mit egyébként ők kezdeni? se. Ők Az se. tök jó. Nem volt rá kapacitásuk. Uh-huh. Ja, értem. Te gonosz vagy. Nem tudom. Egyébként nem beszéltünk erről, Aha. de hát igen, azért valamennyire éreztem, hogy rossz, amit csinálok, de nem mondta senki végül is. Uh-huh. Az viszont teljesen jó. Nem arról szólt a féltemetés, hogy jaj, mester, miért nem tudsz fölöltözni normálisan. Nem, nem, nem. Nagyon merész voltam egyébként. Uh-huh. Akkor viszont le a kalappal a családod többi tagja előtt. Attól függ, mert ők is autentikusan csinálták, ami nekik jött, meg te is tetted, ami neked, és így nem, senki nem szólt, meg kritizálta a másikat. Ez a legjobb szerintem. És Uh-huh. igazából így És kellene élni az életet, hogy ha neked ez esik jó, akkor csináld ezt. pontosan. Nem Uh-huh. is lenne fele annyi gondunk ebbe a Uh-huh. világba. Uh-huh. Ha nem lenne ennyi gondunk a világban, ha mindenki a saját maga dolgával foglalkozna, nem? Pontosan. Pontosan. Tehát most ebben nem gondoltam bele, megint csak akkor még nem voltam ennyire tudatos, hogy de miért foglalkozunk konkrétan olyan dolgokkal, amik másik embernek a teljesen személyes Uh-huh. döntése, élete, és konkrétan arról pletykálunk, azzal komolyan foglalkozunk, van, aki amiatt nem tud aludni, órákig másnak a teljesen nem az ő dolgával foglalkozik. Uh-huh. Szerintem ez luxus, ha már az ember rájön arra, hogy tényleg miért vagyunk itt, nincs erre időnk, hogy mi most mással Abszolút. Aha. foglalkozunk. Igen. De ja, ez a beteges, tényleg ez a nagyon furcsa dolog, hogy ennyire nem bírjuk elviselni, ha valaki más, Uh-huh. vagy ilyesmi, ez annyira itt van, és ez szinte legtöbb problémát okozza az emberiségnek szerintem. Hát mondjuk családon belül lehet ennek egy olyan oka, hogy mert az emberek mit gondolnak rólam, ha te ezt csinálod. Hogy én milyen, mit tudom én, anyukája, apukája, testvére, nem tudom milyen vagyok, hogy valószínű ez okozhat egy ilyet családon belül, de hogy családon kívül ott viszont elképzelhetőnek, figyelj, azért, amiért az emberek mondjuk nézték a Big Brother-t, meg a VV Való Világ sorozatokat, mindenkit érdekel az, hogy mi van a másikkal. Mert a másik életét az sokkal könnyebb megítélni, a másik életéről sokkal könnyebb ítéletet mondani, a mások problémáit megoldani, ezt én is nagyon tudom nagyon jól, mint a saját életemre koncentrálni. Mert az nagyon sokszor nem annyira kényelmes és kellemes, inkább akkor... Vagy talán meg Isten igazából azt úgyse fogod, arról csak pletykálsz, és Mhm. akkor jobb azt csinálni, mint az igazi munka. Igen, mert az a saját életem megoldani, az meló, az munka. Így van.
a másik meg, csak töltjük az időt. Ez olyan, mint hogy most akkor leülsz a géped előtt és dolgozol, vagy pedig görgeted a kismacskás videókat az Instagramon. De nyilván az ad egy ilyen gyors kielégülési élményt, hogy na akkor most kapcsolódtunk egymással a pletykán keresztül, és akkor így milyen jó, mi most így együtt vagyunk. Ó, Igen, és igazából ezek ilyen egészségtelen kapcsolódási formák. Tehát nem is igen. rosszból csináljuk, Mhm. abszolút. Az Mhm. emberek én se gondoltam bele, én is csináltam. Mhm. Ez teljesen természetes volt, és megkérdezték volna tőlem, hogy én rossz ember vagyok-e, vagy diszfunkcionális, vagy nem lehetne ezt jobban, eszembe se jutott volna. Mhm. Igen. Mindenki ezt csinálja, ez normális, bennem Mhm. nincs rossz akarat, és nem is volt, és bennük sincs, Mhm. csak ez a kapcsolat tényleg, hogy a másról beszélünk, Mhm. főleg ha valami érdekeset csinál, képzeld el, ezt csinálta. Na én az ilyesmiről beszélek, ami teljesen lényegtelen, még csak nem is szégyen, csak hogy mit csinált. Mhm. És akkor arról fél óráig vagy óráig lehet beszélni. Igen, és most azt kérdezem, hogyha mondjuk van egy kapcsolódás, és kiveszed belőle ezt a fajta kommunikációt, hogy ott marad valami, vagy nem. Igen, Mert igen, lehet, hogy egyszerűen... erre rájöttem, mert ezzel én tudatosan dolgoztam. Aha, Volt egy ilyen feladatom, hogy jöjjek rá arra, hogy vannak pain bodyk, ami magyarul fájdalom. fájdalom haver. Ja, Tehát úgy, a buddy. Aha, aha. body, igen, haver. Aha. És hogy nagyon, vannak emberek, akiknek az összes barátjuk tulajdonképpen pain body, tehát az olyan emberekkel tulajdonképpen a panaszkodás a lényeg. Igen. És amikor föl lett erre hívva a figyelmem, hogy erre figyeljek oda, és ezzel dolgozzak úgy, ahogy szeretnék, akkor elhatároztam, hogy persze azért ezt én nem szeretném, ezzel nem rezonálok már, és akkor oda fogok figyelni, hogy mindenkivel mennyi százalékban megy a panaszkodás, és mennyibe beszélünk esetleg pozitív dolgokról felemelő, vagy csak egész egyszerűen autentikusan megosztunk dolgokat, de nem az a téma, hogy mást kibeszéljünk, vagy panaszkodjunk, vagy csak a negativitásról beszéljünk, amihez semmi közünk, Mhm. hogy ez megy Afganisztánba, Úgyhogy, úgyhogy ezt megfigyeltem, és észrevettem én is, hogy volt olyan ismerősöm, akit azt hittem, hogy Milyen jó barátok vagyunk. milyen jó értékes kapcsolatunk van, és hát egy olyan 85-90%-ban a panaszkodás ment egyébként. Mhm. Igen. Úgyhogy ez megdöbbentő. Uh-huh. Igen. Tudom, én is jártam ott. Igen. És igen, és rá kellett arra, és olyan furcsa, mert nagyon őszintén most egy nagyon teljesen más témát fogok behozni. De amikor beszélgettünk például régen a barátnőkkel, más emberekről, akkor nekem mindig volt egy ilyen kicsit ilyen rossz érzésem utána. Valahogy kicsit olyan koszosnak éreztem magam. Úgy nem, ez csak egy érzés volt. Tehát még olyan érzés, hogy még úgy meg se fogalmazódott, csak olyan... Ez ugyanolyan, mint mikor gyerekként, amikor imádtam a rántott húst, de utána valahogy mindig olyan fura érzés volt a gyomromban valahogy, nem tudom, de azért így jó. És most ugye már nem eszek húst, most már vegetáriánus, vegán-szerűség vagyok, a testem már rég szólt, mind a két esetben, hogy ez nem, ez valami, ez nem teljesen, de mire tudatos szinten eljutottam addig, hogy ki tudja mondani, hogy én nem akarok húst tenni, hogy ki tudja mondani, hogy nem akarok én magam pletykálni, és akkor ez is érdekes volt, mert én mondtam a régi barátnőnknek, hogy hát, mert milyen pletykáltok másokról, meg és mondták, hogy te is ott voltál. És akkor rájöttem, hogy ja, ez Igen, világos. És akkor mert ott rájöttem, hogy voltunk, igen. akkor Amíg csak, innentől kezdve én meg kell, hogy hozzam a döntést, hogy én ezt akarom, vagy nem. igen, Igen. igen, igen. És onnantól kezdve már tudatos a történet, de előtte tényleg néha olyan, mint egy ilyen sötétbe bolyongó kis valaki lettem volna, és akkor így egyik fal, tudod, mint vissza a videójáték hasonlathoz, megy, fal, oké, megy, másik fal. És akkor egyszer csak így, Pontosan, és egyébként akárkivel beszélgetek, már szinte így észreveszem magamon, hogy a tudatosság, meg a tudat, az minden második szavam.
Lassan De lejártam. annyira fontos, hogy tényleg, amiről beszélsz, addig az ember tényleg nem az élete, nem az igaz életét éli úgy, ahogy kellene, hanem tényleg csak megyünk neki a falnak, úgyhogy ezért kell mindig ezt a szót használnom, mert nekem is ott változott meg az életem. Itt a vége. Egyébként ez tök jó kis végszó. Na, De ez gyönyörű.